Telülüzte, megvágjuk. Hát ez egy kicsit ennél többet várok. Ennél többet várok. Állandó kapusunk is megérkezett, úgy néz ki. No. No. Alex, gyerünk! Bőrös gól, nem is nézem. Nagyszerű volt Alex. Alex, gyerünk még egyet. Alex, jártál már nálunk? Kaptál tőlünk valamit? Gyere Alex, nagyszerű volt gyerekek. Egy kis zászló. Nagyszerű volt. Ezt most nem töltöttetek, szóljátok, meg töltsetek. Azon tudsz nyerni a Rikóval közös játékunkat. No, kihalogunk. Félix. Na, Félixkém, óvoda vagy iskola? Óvodába jársz vagy iskolába? Félix nem válaszol. Akkor rúgjál, Félixkém. Rúgjál. Nem csak hiányzott, csak a kapus kirohan. Elhagyta a gólvonalat. Nagyszerű Félix! Érjük neki. Még egyet Félix, hogy lássuk, hogy nem volt véletlen. No, Félix, gyerünk. Gázfette meg, ne hagyd magad. Nem baj, Félix, gyere hozzám, Félix, gyere. Nagyszerű lövés volt. Gratulálok. A Tesla-t nem töltöttetek, töltsetek. 3-kor nagy színpadon. Lesz a kiértékelése.